Úgyhogy el is érkeztünk a következő ponthoz, hogy mihez kezd az új belépőiddel. Mit is tudsz tenni az ügybe, hiszen ugye ez a startképzésnek egy nagyon lényeges pontja, hogy vannak ugye belépőid, és akkor ezeket a belépőket menedzselni kell. Ugye először is erről már nagyon röviden szó volt, hogy ugye az, hogy valaki csatlakozik az üzletedhez, az konkrétan semmit nem jelent. Az lehet, hogy csak az oka ennek, hogy nem mert neked nemet mondani, és inkább ingyenes emberek hisz rád, mint hogy vitatkozzon veled, tehát az semmit nem jelent. Az jelent valamit, hogy az illető elkezdett dolgozni. Ezért ugye én minden esetben úgy dolgozok, már nagyon hosszú évek óta, hogyha van egy új belépőm, akkor megosztom vele a startképzés anyagát, és megkérem arra, hogy ha átnézte, akkor jöjjön vissza és konzultáljunk. És természetesen a belépőknek a nagy része nem jön vissza, de ez nem az én problémám, mert akkor tudom, hogy az illető nem akar pénzt keresni, és tudom azt, hogy új embereket kell találnom, ahogyha szeretnék krónabaszodon lenni, és szeretnék 20 olyan vonalat, ami önállóan működik. A probléma az, ugye, hogyha te azt hiszed, vagy azt álmodozod, hogy itt van 5 direkter, és az 5 direkthez mindannyian dolgozni akarnak, és állandóan őket hívogatod, és állandóan őket noszogatod, ők nem akarnak pénzt keresni. Tehát az, hogy valaki csatlakozott az üzletedhez, az semmit nem jelent. Az számít, hogy ő elkezdette dolgozni. Milyen aktivitást fejtett ki. Az első dolog, amikor valaki ugye csatlakozik, hogy el kell gondolkoznod azon, hogy ezek a jelöltjei, mert még mindig jelölteknek hívom őket, azok valóban tudják, hogy mire számítsanak. Tehát tudják-e azt, hogy nekik hogyan lesz ebből pénzük. Hogyan fog működni nekik ez a network marketing. És én minden esetben kihangsúlyozom azt, hogy a legfontosabb, hogy ők jól érezzék magukat ebben az üzletben. Ezért én egy irányvonalat tudok nekik biztosítani, hogy szerintem ez hogy tud működni az optimálisan, és majd ő eldönti, hogy ebből mit fogad meg. És nagyon sok esetben ugye előfordul az, hogy valaki nem csak rossz szándékból, nem tudatlanságból, egyszerűen hozzáállás miatt ő úgy gondolkozik, hogy már neki van akkora élettapasztalata, hogy ő majd tudja, hogy működnek a dolgok. És akkor ő majd elkezdi. És akkor nyilvánvalóan a legrosszabb, amit ilyenkor tehetsz, hogy lebeszéled erről. Nyilvánvalóan előre tudod a tapasztalatok alapján, hogy ez nem fog működni, de meg kell hagyni neki az esélyt arra, hogy ezt ő saját maga tapasztalja meg. Ugyanis a te repertoárodban, a te iránymutatásodban ez nem volt benne, de hogyha ő ezt szeretné, akkor próbálja ki. Próbálja ki. Tehát ugye ez a tipikus példa, hogy amikor valaki idejön az MLM-be, és hagyományos kereskedelmi szemlélettel akarja ezt megközelíteni. Hogy azt mondjuk, neki ilyen kapcsolatai rendszerre van, akkor majd most beviszi oda a terméket, és majd ezek majd ott a vevőkön keresztül ennyi embernek el tudják adni. És még voltak ennél sokkal cifrább történetek is. Semmi gond ezzel, hiszen egy ilyen tapasztalattal érkezik, de ez egy MLM. Tehát nem véletlen ennek ez az üzleti modelle, tapasztalatom, és ezt megosztom másokkal. És nem több. Nem fog működni eddig, az elmúlt 10 év is, és nem csak a mi cégnél, az összes többi cégnél is egyértelműen azt mutatja, hogy nem fog működni. Lehet ilyen ideig, óráig, hallottam én is más MLM cégeknél itt Magyarországon, hogy ilyen TAO pénzekkel itt még próbálkoztak meg egyébként. Persze ezek ilyen kapcsolatrendszeren keresztül gyors lehúzások, biztos, hogy profitáltak belőle rövid távon néhány esetben, de hosszú távon ez nem MLM és ez nem is működik. Jó? Tehát tudja a jelöltet, hogy mire számítson. És ugye azért jó, hogyha elmondod neki, hogy ugye itt van ez a startképzés például, hogyha tudsz vele azonosulni, hogy itt van a te elképzeléseid, és akkor lépésről lépésre ezeket kell megtennie neki, de sokan nem értenek vele egyet ebben a dologban, én azért elmondom, meg én viszont nagyon így gondolkozok, hogy az ember ugye úgy működik, hogy mindenkinek van egy komfortzónája, és ugye azért hívják ezt komfortzónának, mert senki sem szeret ebből úgymond kimozdulni. Ugyanakkor viszont, hogyha elolvasol bármilyen sikerrel kapcsolatos motivációs könyvet, vagy megnézel bármilyen előadást, akkor mindig elhangzik az, hogy csak akkor lehet sikeres, hogyha kilépsz a komfortzónádból. Csak úgy lehet sikeres. Most mi ezzel a probléma? Hogy hát azért hívják komfortzónának, mert senki nem akar innen kilépni. Tehát, hogyha sok esetben te elmondod a jelöltjeidnek, hogy már pedig itt a DX-emben
csak akkor lehet sikeres, hogyha ezeket és ezeket a dolgokat is megcsinálja, amit ugye nem szeretne, és abszolút kívül van az ő komfortzónáján, akkor lehet, hogy ő a szemedben nem fog konfrontálódni ezzel kapcsolatban, de nagyon nagy a valószínűsége annak, hogy akkor se teszi meg. Én azt gondolom, és ezzel nem mindenki ért egyet, de én azt gondolom, és az én tapasztalatom azt mutatja, hogy a DX-en üzlet az, amit föl lehet építeni a komfortzónán belül is. Legalábbis én úgy gondolom, hogy nekünk ez sikerül, tehát én nem csináltam olyat, ami a komfortzónámon kívül van, és nem azért, mert az én komfortzónám olyan óriási, hanem mert mindig találtam a komfortzónámon belül is olyan dolgokat, amivel lehet előre haladni. Tehát csak hogy egy példát mondjak, hogy ne értsetek félre, hogyha annak idején nekem például a Jane azt mondja, hogy csak akkor lehetek sikeres, hogyha ezt a több száz oldalas prezentációt megtanulom a Ganodermával kapcsolatban, vagy betéve tudom az Erény és Bizalom című könyvet, akkor nyilvánvalóan nem vágok bele ebbe az üzletbe, mert ez a komfortzónámon kívül van. De nyilvánvalóan nem tűnik logikusnak, hogy valaki a leggyorsabban föl tudja építeni a cég történetébe a koronavaszodoló üzletet úgy, hogy nem beszél a marketing tervszámairól és nem beszél a Ganodermáról. Ezek mind az én komfortzónámon kívül vannak, és mégpedig meg tudtuk csinálni, hogy belül is találtunk olyan pontokat, amivel hatékonyan tudtuk építeni az üzletet. Úgyhogy én mindenkit arra biztatok, hogy tegyen egy kísérletet, és keressen a komfortzónáján belül aktivitást, tevékenységet a DX-ben, és csinálja meg úgy ezt az üzletet. Nem kell neki kilépni feltétlenül a komfortzónáján kívülre. Ugye nagyon fontos, hogy mindenkinek egy bizonyos idő áll csak rendelkezésre. Tehát semmi több. Mindenkinek ugye a nap 24 órájából áll, és ugye a 24 órán belül az ideje limitálva van. Tehát nem mindegy, hogy az időnket milyen hatékonysággal tudjuk kihasználni. És hosszú évek óta el szoktam mondani, hogyha mikrofont kapok a kezembe, hogy a legfontosabb tapasztalatom a network marketing üzletbe a következő. Az embereknek a 90%-a, vagy megkockáztatom, a több mint 90%-a nem azért csatlakozik az üzletedhez, hogy pénzt keressen, hanem azért, hogy ellopja a te drága üzleti idődet. Nem szeretném, hogyha félreértés lenne, mert ugye ezek súlyos szavaknak tűnnek, ők mindannyian csodálatos, aranyos emberek. De ők nem azért csatlakoztak az üzletedhez, mert pénzt akarnak keresni, hanem azért, lehet, hogy tudatosan nem fogalmazódott be bennük, hanem azért, mert társaságra vágynak. Mert megszokták azt, hogy a szponzort föl lehet hívni, és az ilyen lelki gondozást végez, annak el lehet mondani, hogy attól bármikor lehet kérdezni, olyan dolgokat is lehet kérdezni, amit amúgy már ezerszer elmondott, és folytathatnám a sort. Tehát ők mind nagyon aranyos emberek, nem szeretném, hogy félreérteni, de ővelük, ha beszélgetsz, akkor a szabadidős tevékenység és nem üzleti tevékenység. Tehát, hogyha ezek az emberek neked szimpatikusak, akkor arra szeretnék biztatni, hogy ugyanúgy tarts velük a kapcsolatot, csak legyél tudatában annak, hogy ez nem egy üzleti tevékenység. Ez nem a DX-es drága idő, hanem ez egy szabadidős tevékenység. Oké? Ezt nagyon egyszerűen lehet automatizálni és optimalizálni ezeket a folyamatokat. Én ugye egy olyan szabályt követek az üzletbe, és ez lehet, hogy furcsa, de működik a tapasztalatok alapján. Én mindenkinek elmondom, amikor valaki becsatlakozik az üzletbe, hogy szeretném, hogyha tudnál, hogy te a saját üzletedet építed. Ez azt jelenti, hogy én soha többé nem foglak téged fölhívni telefonon. És nem fogom megkérdezni azt tőled, hogy mit csináltál, miért dolgozol, vagy miért nem dolgozol, vagy mik a tapasztalataid. Viszont én a szponzorod vagyok, és te bármikor fölhívhatsz engem. Tehát te ilyen nappal is zavarhatsz engem, és bármikor, akár a világ végére is elmegyek veled, és segítek neked, mert az én érdekem is az, hogy te sikeres legyél ebbe az üzletbe. De hangsúlyozom, neked kell akarnod. Neked kell akarnod, hogy sikeres legyél ebbe az üzletbe, és neked kell akarnod pénzt csinálni, akarni pénzt keresni ebből az üzletben. Nem nekem. Ezt helyetted nem tehetem meg. Nyilvánvalóan ennek a gondolkodásmódnak mi az eredménye? Az, hogy nagyon sokan soha többet nem hívnak föl, viszont rendben van így a dolog, mert így tudom azt, hogy az ember nem akar pénzt keresni, és hogyha szeretnék húzni imádat, akkor mással kell foglalkoznom. Tehát, hogy te most ez alapján egy kicsit is egyetértesz ezzel, és elmondod ezt az alsó vonalaidnak, és az derül ki, hogy holnaptól soha senki nem fog fölhívni,
akkor legalább tudod azt, hogy neked még 20 embert kell találnod, ahhoz, hogy foglalkozol legyél, és nem ezekkel az emberekkel töltened a drága időre, mert most sem ész velük semmire. Ők mindannyian nagyon aranyos emberek, hangsúlyozom, nem szeretném, hogy félreérteni, de ez szabadidős tevékenység. Tehát, hogyha te üzleti jövedelmet szeretnél, akkor így kell gondolkoznod. Azokkal az emberekkel kell fókuszálni, akik akarnak pénzt keresni, és akkor, amikor ők igénylik a segítséget. Mert ugye a másik ilyen probléma az, amikor azt látod, hogy van egy vonalat, ami nagyon jó húz, ahol mindig történik valami, és ott van alattad, és akkor te is oda mégy. Holott semmi keresni valódott nincs. Ez csak egy alig munka, egy szabadidős tevékenység, mert az a vonal amúgy is működik. Ha nem keresnek, annál jobb. Minden hónapban látom a bónusz elszámolásban nevüket és az összeget. És arra tudok fókuszálni, ami a lényeg, új embereknek a behozása az üzletbe, mert még nem értem el a koronavaszadó szintet, még nem optimalizáltam a jövedelmet. Nagyon fontos, és hangsúlyozom, ez a legeslegfontosabb tapasztalat. És hogyha ezt meg tudod kontrollálni, meg tudod tanulni, kontrollálni, hogy csak azokkal az emberekkel foglalkozol, akik valóban pénzt akarnak keresni az üzleti időben, akkor rengeteg szabad időd lesz, és rengeteg időt tudsz fordítani arra, hogy új embereket keres, és elér minél hamarabb a koronavaszadó szintet. Oké, tehát az új belépőknél jártunk, és arról beszéltünk, hogy az üzleti idővet azt mindenképpen, mivel nagyon kevés van belőle és nagyon limitált, ugye optimalizálnod kell. Ezt úgy tudod egyrészt ugye elérni, hogyha azokkal az emberekkel fókuszálsz, akik ők akarnak úgymond valamit, és minél jobban automatizálod a folyamatokat. Ez néha az elején több munkát igényel, viszont hosszú távon megtérül. Mondok néhány példát, hogy ugye mi az, amit mi bevezettünk. Az egyik ilyen dolog, hogy ami elérhető videóformátumban, azt már nem mondjuk el újra, mert az nem hatékony. Tehát ez vonatkozik a startképzésre, illetőleg ugye a YouTube csatornámon megtalálható videókból összeállítottam egy fontossági listát, és ha van egy új belépő, akkor elküldöm neki, hogy ezeket a videókat nézze meg. Ha megnézte, akkor utána újra tudok neki küldeni egy csomagot, és ez ugyanúgy van nemzetközi viszonylatban is, hogyha megnézed a YouTube csatornát, aki esetleg nem tudná, tehát fölmész a YouTube-ra és beírod, hogy DXN-MLM, akkor ki fog adni egy ilyen fekete alapon aranysárga logót, hogy dxnmlm.com, és ott megtalálod ezt a YouTube csatornát, minden ingyenes a számodra, tehát bátran le tudod tölteni, föl tudod tölteni a saját csatornádra, vagy tudod ezt is használni. Ha fölmész a weboldalunkra, ugye a dxnmlm.com-ra, akkor ott is találsz egy linket a YouTube csatornára. Ez ugyanígy működik egy külföldi esetében is, tehát ez a YouTube csatornán, hogyha rámész a lejátszási listát menüpontra, akkor ugye ott megtalálod nyelvenként csoportosítva a videókat, és például, hogyha van egy olasz érdeklődő, vagy egy spanyol érdeklődő, vagy egy török érdeklődő, tehát török érdeklődő, akkor tudod használni ugyanebben a formátumban, hiszen ezeken a nyelveken is van elérhető startképzés, és mindenféle hasznos videóanyagok is el tudod neki küldeni. Tehát mindent, amit csak lehet, automatizálunk. Ugye említettem már, hogy az elején azt éreztem, hogy semmi köze nincs a DXN-es munkának a szabadsághoz közeledő célhoz, hiszen egyre többen telefonálnak, egyre többen keresnek, és ezért bevezettem egy módszert például, hogy ha valaki fölhívott, akkor nagyon udvariasan mindig megkértem utána a telefonhívás után, hogy küldjön erről egy emlékeztető e-mailt. Ezzel ugye azt értem el, nem rövid távon, nem azonnal, de később, hogy idő után az emberek maguktól rájöttek, hogy ha nem annyira fontos a dolog, akkor teljesen fölösleges fölhívniuk, hiszen az e-mailre is fogok válaszolni, és akkor inkább küldenek egy e-mailt. És az e-mailnek ugye még az az előnye, hogyha nem hozzám tartozik a probléma úgymond, akkor ugye tudom továbbítani annak a személynek, akinek ez a problémája. Jelen esetben például, hogy egy alsóvonaltól jön és van közöttünk aktív gyémánt, akkor az nyilván majd az aktív gyémánt az tud ezzel foglalkozni. Tehát amit lehet, ugye automatizálok, ez akár olyan apró dolgokra is kiterjed, hogy például, hogyha valaki ír egy e-mailt, akkor ugye arra illik válaszolni, de hát nagyon hatékonytalan dolog úgymond, azt a választ mindig megírni
egyenként, ezért nekem az e-mailemben kb. 20 fajta aláírás sablon van, amit egyszerűen, hogyha valaki ír nekem, akkor mint egy automata üzenet, ugye kiválasztom azt az aláírás sablont, hogy például továbbítani akarom valamelyik vezetőnek, akkor egyszerűen csak annyi az e-mail, hogy szia, léci menedzser. És ő már tudja azt, hogy mi a teendője vele, vagy mondjuk, hogyha valaki nem válaszol a levelemre, akkor ugye el van mentve az, hogy megkapod a lenti levelem, és akkor mikor számítotok a válaszra. Tehát vannak ilyen forma leveleim, és akkor ezekkel még hatékonyabban és még gyorsabban működik a kommunikáció. Ugyanúgy nyilvánvalóan, hogy mondjuk az intraneten belül ugye régebben, ha voltak bizonyos funkciók, amiket gyakran használtam, akkor azt soha nem ütöttem be a böngészőbe, hanem elmentettem magamnak külön könyvjelzőként ugye fölülre, és egyszerűen egy kattintással elértem oda, hiszen nem 5-ször kell kattintani, ugye az is, hogy akkor 5-ére csökken az idő. Tehát minden ilyen apróságra, amire csak lehet, arra érdemes odafigyelni, sőt ugye, mivel mondtam, hogy ha van például egy új belépő, akkor mikor jön az új belépő, akkor nem akkor kezdem neki összeállítani az információs anyagot egyenként, hogy most akkor ezeket a videókat néz meg, hanem már megvan ez alapból, és egyszerűen csak egy kijelölés, ugye másolás, beillesztés funkcióval már megy neki az információ, csak a keresztnevét kell beírnom a címzésbe. Ugye, erről többször beszéltünk, hogy nem győzöm elégszer kihangsúlyozni, hogy nem mindegy, hogy kire fordítod az üzleti idődet, a legdrágább idődet. Olyan emberekre kell fordítani, akik pénzt akarnak keresni, és ezért aktívan tesznek is valamit. A többiekkel a szabadidődet tölts. Hangsúlyozom, nagyon aranyos emberek, csak látnod kell azt, hogy én is valakivel beszélgetek, és akkor ugye 5 perc után azt mondogatom magamban, hogy gratulálok, Laci, szabadidős tevékenységet végzel, gratulálok, Laci, szabadidős tevékenységet végzel. Ugye? Mert nem az üzletről beszélgetünk esetleg, és ugye látom azt, hogy az illető nem akar. Tehát nem azzal van a probléma, hogy valaki próbálkozik és még csinálja és jön, hogy szeretne tanácsot kérni, ebben semmi gond nincs. Gyakran az emberek furcsán érzik magukat, hogyha 2 évente megkeresnek, hogy most már tényleg el akarnak kezdeni dolgozni. Tehát az én nekem a bizalmam maximális. Tehát, hogyha valaki már 5-ször próbálta meg, hogy tényleg el akar kezdeni dolgozni, higgyétek el, és ezt teljesen őszintén mondom, én 6-szorra is hiszek benne, hiszen tudom, hogy ő meg tudja csinálni, csak a döntést kéne neki meghozni. Tehát előttem senki ne érezze magát kellemetlenül, azért, mert még most nem eléggé sikeres, hogy nem működik neki az üzlet. Lehet jönni segítséggel bármennyiszer, és én mindig megszavazom neki a bizalmat, hogy most bele fogja tenni azt a munkát, ami szükséges az eredményhez. És ugye ezért is nagyon fontos, hogy legyetek tisztában azzal, hogy nem az számít, hogy mit mond, milyen szépen mondja, hanem az, hogy mit csinál. Mit csinál? Ugye ilyen egyszerűen működnek ezek a dolgok. Ugye fontos, erről szintén már beszéltem, csak még egyszer foglalnám össze, tehát az alapelvek lefektetése. Én mindig el szoktam mondani azt, hogy legyünk tisztában azzal, nagyon örülök, hogyha valaki csatlakozik az üzletbe, de ne essünk félreértésbe, ő nem az én üzletemet építi, hanem a sajátját. Tehát ezért nem tartozok hálával. Maximálisan támogatom, mert az elem egy nagyon korrekt üzleti modell, és én abszolút érdekelve vagyok abban, hogy ő nagyon sok pénzt keressen ebbe az üzletbe, és maximális támogatást megadok. De ő neki kell akarnia, neki kell keresni engem, hogyha a segítségemre szüksége van. Ha nem ért velem egyet, nem akarja a segítségemet, úgyis jó, mert alattam van. Semmi gond ezzel. Jó? De az alapelveket tisztázni kell. Nincs semmi értelme neked hívogatni embereket. Nincs értelme. Maximum azt mondom, hogy a 3 hónapos szabály érvényes rájuk is. Tehát ugye a 3 hónapos szabályról ugye már mindannyian hallottatok. Ugye ez azt jelenti, hogy ha valakitől kapsz egy nemet, akkor 3 havonta megkeressük, hogy esetleg változott az élet szituációja, hiszen az a nem, az nem neked szól, hanem az jelenlegi ő aktuális élethelyzetének. Most éppen nem aktuális számára a DX-en. Na most nyilvánvalóan, hogy az ember egyik pillanatok a másikra egyszer az utókövetés hatására beregisztrált, az még egy ugyanolyan nem. Csak benne van az üzletben. Ugye? Tehát őt utána még ugyanúgy utól lehet követni 3 havonta, hogy hát mikor indulsz el, egy e-maillel, vagy egy SMS-sel, vagy egy WhatsApp üzenettel. De semmi több. Tehát nem hívogatjuk, hogy miért nem dolgozik. Szintén elmondtam többször, úgyhogy ezt át is pörgetem, hogy csak azokkal foglalkozunk, akik igénylik. Ez nagyon lényeges is. Ezt azért mondom el ilyen sokszor, mert tudom tapasztalatból, hogy az itt ülők többségének is ezzel csúszik el az ideje.
Mert beregisztrálnak alá emberek, nagyon aranyosak, nagyon kedvesek, nagyon igénylik a társaságát, rengeteg kérdésük van, csak épp aktivitást nem fejtenek ki. És ezáltal nem szándékosan lehet, de ellopják a te üzleti idődet. Ugye, nagyon kemény volt, és lehet, hogy néhányan nem is találták annyira szimpatikusan, de utólag az idő engem igazolt, hogy nagyon gyakran előfordult például az, hogy vezetők fölhívtak kérdésekkel. És én azt kell mondanom, hogy bocs, hogy nem válaszolok erre a kérdésre, mert ezt a kérdést megtalálod az internetben is, vagy megtalálod valamelyik videóban is. Inkább megmutatom azt, hogy hol találod meg, mert akkor ezt tudom másolódni a te üzletedbe is. És hogyha nem találod meg tényleg, és nagyon keresel, akkor gyere vissza, és akkor megmutatom még konkrétabban, hogy hol találod. És ez mindez a te érdekedben van. És ez mindenki azt gondolom, hogy megértette, akkor is, hogyha nem volt neki annyira szimpatikus, de sokkal egyszerűbb az, és én látom főleg bizonyos kultúrákban, hogy egyszerűbb az, hogy állandóan szponzort zaklatni mindenféle kérdéssel. Ami elérhető akár az e-mailben, akár az internetben, akár bárhol. Mint hogy utána nézzünk. Nem. Venni kell, keménynek kell lenni egy idő után, és azt mondani, hogy nem, keresse meg. Megtanítod neki, hogy hol találja meg. De nem válaszolok a kérdésére. Ugye az elején, hiszen ugye ennek a blognak az a címe, hogy mit kezdesz új belépőkkel, neked ami nagyon fontos, hogy nem oda lesz vele végig, hogy működik a rendelés és a szponzorálás folyamata. Ez nagyon lényeges. Hogy tud rendelni, hogy ebben maximálisan magabiztos legyen, és hogy tud új belépőt regisztrálni. Ugye a konzultáció. Itt is ugye egy drága üzleti időd van, és hogyha hagyod ezeket a folyamatokat szétfolyni, akkor nem lesz rendszer az üzleti idődben, és elvesztegeded az üzleti idődet. Nálunk ez a következőképpen működik. Amíg valaki gyémánt nem lesz, addig maximálisan ugye támogatjuk, nem azért, mert utána elengedjük, hanem addig kell valakit mindenre megtanítani, amíg el nem éri a gyémánt szintet. Lehet addig bármilyen kérdéssel, mindenben segítünk. Attól a pillanattól kezdve, hogy valaki elérte a gyémánt szintet, mindent kell neki tudni. Tehát, hogyha nem tud mindent, tehát nem azt mondom, hogy fejből tudja mindent, mert én is nagyon sok mindent nem tudok fejből, hogy tudja az, hogy hol kell utána nézni, kit kell rajtam kívül megkérdezni. Tehát, hogy tudjon kihez fordulni. Na most, hogyha valaki elért a gyémánt szintet, mindent kell neki tudnia, hogyha nem tud mindent, akkor az az én hibám is. Tehát az engem is minősít, hogy én is valamit nagyon rosszul csináltam. De nyilván szinten mindent kell tudni. Utána belép a következő szabály, maximum havi 2 óra konzultáció. Nincs több időnk rá. Hiszen minden tud. Maximum 2 óra, de ez is opcionális, mert nyilvánvalóan van egy gyémántunk, 5 éve már gyémántunk, nem tudok neki mit mondani. Mindent kell neki tudnia. Tehát, ha most valami újdonságot tudnék neki mondani, az már régen rossz volna. Valakivel 5 éve együtt dolgozunk. Jó? Tehát gyémántszint fölött maximum havi 2 óra konzultáció. Ha nem igényli, az a legjobb, mert akkor mindent tud és csinálja önállóan, mi pedig ugye találkozunk vele a bónuszerszámolásban. És ugye a legmagasabb szint, ugye amivel lehetőségem van, hogy Szabolcsék élnek, hogy Klondike szint fölött nem akarok velük beszélni a DXN üzletről. Tehát barátok vagyunk, nagyon szívesen találkozunk velük bármikor, de nem, Klondike-mondok. 10 gyémánt vonaluk van, hagyjanak békén. Mindent oda. Ha akarok valamit, majd így kérdezek tőlük, jó? Nem, de ez nagyon komolyan, mert másképp szét fog fújni az üzleti időt. Szét fog fújni az üzleti időt. Nagyon lényeges dolog, ugye nagyon jól eshet az, hogy sikeres vagy, működik az üzlet, és nyilván az emberek úgy gondolkodnak, hogy nálad van a megoldás. Ezért mindenki téged keres. Bármilyen kis hálózatod is van, téged keresnek, már nálad látják, hogy most vettél át a kitűződet, aktív vagy. Akkor is meg kell tanulnod, hogy nem szponzorálunk aktív személy alatt, mert a szabadidős tevékenység. Vannak olyan vezetők itt nálunk is, akik erre nagyon jól ráéreztek, és hihetetlen módon tényleg csak tanulni tudok tőlük, kihasználják azt, hogy ugye a szponzorok mindent megcsinál helyettük, és ők pedig fölveszik a bónuszokat. Ők csinálják, jó, gratulálok nekik, tehát minden elismerésem, de nyilvánvalóan ehhez te is kell lesz, hogyha te ezt megteszed. Tehát ne szponzorálj aktív személy alatt. Hogy működik ez a gyakorlatban? Nekem nagyon nehéz volt ezt megtanulnom. Egy általam nagyon ismert és nagyon sikeres ember, nem MLM-es, tanított meg arra, hogy
és hogy az ő üzleti ügyeit hogy menedzseli, ő azt mondta, figyelj Laci, aki nincs benne a telefonkönyvedben, az nem létezik. Tehát ezt nagyon fontos megtanulnod, tehát hogy valaki rácsörög, nem vesszük fel a telefon, mert nincs idő erre és semmi értelme. Hogyha valaki be akar jutni hozzá, küldjön egy SMS-t, vagy bármi, de nem vesszük fel bárkinek a telefon, mert nem teljesen értelmetlen. Következőt kell csinálni, hogyha én azt látom, hogyha valaki mélységből hív engem, és van köztünk egy ember, ma már ez nem jellemző, de igen, ez nagyon jellemző volt, akkor igenis megcsináltam azt, hogy nem vettem fel a telefon, hanem fölhívtam a szponzorát, és elmondtam neki, hogy figyelj, az alsóvonalat keresett téged, csak véletlenül rossz számot ütöttek. És nagyon szíves, vett föl vele a kapcsolatot. Tehát nagyon fontos, mert ő egy aktív vezető közöttünk van, és mindent tud. És nagyon sokszor előfordult az, hogyha valaki, főleg az elején odajött hozzám egy rendezvényen tanácsot kérni, akkor megkértem a szponzorát, hogy jöjjön oda, és előtte mondtam el a tanácsomat, hogy a szponzora is tanuljon belőle, és fölépítettem a szponzorát, hogy ezekre a kérdésekre ő is tud válaszolni. Ő is egy kiváló vezető. Jó, de meg kell tanulnod azt, hogy csak hozzád legközelebb álló aktív emberet szponzorál. Lehet, hogy ez a 16. mélységben van, és közöttetek csak törzsvásárló van, vagy nem aktív ember, akkor nyilván a 16. mélység a te direkted, ugyanúgy fizet neked bónusz, tehát hátrány nem érint, de aktív ember alatt nem szponzorálod. Hogyha azt akarod, hogy hatékony legyél, akkor ezt nagyon meg kell tanulnod. Ugye vezetőként mindenképpen példát kell mutatni, erről rengeteget lehetne beszélni, több napos szemináriumot lehetne róla tartani. Én annyit szeretnék ezzel kapcsolatban elmondani, hogy nálunk ez nagyon egyszerű. Ha te példát akarsz mutatni, akkor egyetlen egy dologba ezt meg tudod tenni, az aktivitásoddal. Tehát azt látják rajtad az alsó vonalait, hogy te mész előre, hogy te csinálod, hogyha neked nő a forgalma, hogyha te kvalifikálsz a különböző versenykiírásokra, ha te szintet lépsz, ez minden egyéb dolognál többet ér. Ez az igazi vezetői példamutatás. Mert akkor látják azt, hogy fölöttük van az aktív. Szintén nagyon lényeges, és én ezt egy óriási problémának láttam az MLM üzletben, és több országban nagyon sok negatív példát láttam erre, és nagyon tönkre tud tenni egy hálózatot. Ez az úgynevezett ego kérdése. Ugye azt szokták mondani, hogy a network marketing üzletben az 1 négyzetméterre eső ego az egy kicsit magasabb az átlagnál. Tehát, hogy általában olyan emberek jönnek az MLM üzletbe, akiknek azért van egy határozottság. Ez nem mindig így van, de talán van benne valami igazság. És ugye mindenkiből különböző érzéseket tud kiváltani az, hogyha mondjuk alatta valaki másképp gondolkodik, vagy sikeresebb lesz, vagy bármi hasonló. Tudomásul kell venni igenis azt, hogy ha neked véleményed van valamiről, akkor nagyon gyakran előfordulhat az, hogy nem mindenki ért ezzel egyet. Tehát ezt tudomásul kell mondani. Ha te mondasz valamit, akkor nem biztos, hogy mindenkinek az szimpatikus. És ezt el kell fogadni. Ezt el kell fogadni, és lentebb kell engedni, úgymond az egóból, és hogyha jönnek olyan emberek, akik okosabbnak gondolják magukat, akár úgy is, hogy tényleg okosabbak, akkor, és nem akarnak veled együtt dolgozni, és sikeresebbek lesznek nálad, akkor el kell őket engedni. Hiszen, ahogy említettem, a legfontosabb dologban nem lesz változás, a bónusz elszámolásodról ugyanúgy ott szerepelnek. És ez a lényeg. Én azt gondolom az MLM üzletben, hogyha üzleti oldalról nézel meg a dolgot. Tehát, hogyha valaki nem akar veled együtt dolgozni, akkor nem kell előtetni. Tehát ez nálunk is gyakran előfordul, van, aki évekig nem akar velünk együtt dolgozni, van, aki csak hónapokig, és utána egyszer csak megjelenik. Semmi gond ezzel, hangsúlyozom, már sokszor elmondtam, mert ettől függetlenül minden hónapban láttuk a nevét a bónusz elszámolásunkban. Oké, tehát meg kell tanulni elengedni. Nem arra kell rágörcsölni, hogy most kinek mennyire vagyunk szimpatikusak, és ki mennyire akar velünk együtt dolgozni. Sőt, örülni kell annak, hogyha valaki valami jobbat csinál, mint mi, hiszen hangsúlyozom, alattad van. Ha valaki önállóan csinálja, az még jobb. Yeah. Az új belépőkkel kapcsolatban fölírtam ezt a kulcsmondatot. Nem azért, mert én találtam ki, hangsúlyozom, de azt gondolom, hogy ez egy óriási lehetőség, ami a kezünkben van. Sehol egyetlen egy network marketing cégnél nincs ilyen, hogy van egy belépő csomag, amit utána a cég visszafizet, sőt, még ad rá plusz bónuszt. Nincs ilyen sehol máshol.
És azt látom, hogy valahol nem sikerült ezt megérteni, és ezt nem sikerült ezt használni. Én azt gondolom, hogy mint vezetőnek abszolút érdekünk az, hogy van egy új belépő, és az elején tudjon keresni sok pénzt, hogyha szüksége van rá. Tehát nem kelljen neki megvárni azt, még nagy hálózat van. Nem akarok most belemenni a DSP részleteiben, van erről szintén Sanyi által egy kiváló prezentáció, hogy működik. Én amit szeretnék ezzel kapcsolatban elmondani, ami átmenjen számotokra, hogy a DSP egy olyan lehetőség, amivel az új belépőtől azonnal pénzt keresek. Nektek nem jár a DSP jutalék, hogyha ők beléptetitek, ugye ez egyértelmű, viszont ugye a hagyományos jutalékot megkapjátok, tehát semmiféle hátrányunkban nem ér benneteket ezzel kapcsolatban, csak plusz elő nincs. Viszont, hogyha ő elkezd most dolgozni a DSP-vel, ti második szinttől kezdve már kaptok utána a DSP jutalékot. Tehát nem szeretnék most itt a DSP részleteibe belemenni, de ez egy olyan eszköz, amivel az illető nem csak jól érezheti magát itt rögtön az elején, hanem anyagi értelemben is, hogyha dolgozik, komoly jövedelemre tud szert tenni. Ezt nyilvánvalóan a klasszikus marketingben nem tudja biztosítani az elején. És azt látom, hogy ez félre van téve, ez nem ment át a gondolkodásmódba, hogy ebben mekkora lehetőség van, legalábbis itt Magyarországon biztosan nem. Úgyhogy én azt javaslom, hogy ha globálisan áttekintetted majd a startképzést, erre fektess energiát.